Napjainkban a szépségszalonok kezelései sokkal többet jelentenek a puszta kényeztetésnél, szinte nélkülözhetetlenekké váltak a jó közérzethez és a jó megjelenéshez. Mostantól viszont még időpont egyeztetésre sincs szüksége arcbőre megfiatalításához, fejbőre revitalizálásához és teste megújulásához. A szépségszalonok szakemberei már több mint 50 éve alkalmazzák a galván áramot különböző kezelésekben a bőr regenerálása és stimulálása céljából. Kíméletes masszírozással ezek az áramok fokozzák a sejtenergiát és a keringést. Azon tudományos elvre alapulva, hogy az azonos töltésű molekulák taszítják egymást, a Galvanic Spa 2 fokozza a töltéssel rendelkező összetevők felszívódását, mégpedig úgy, hogy pozitív vagy negatív galvánáramot bocsát ki, ami speciális kezelőtermékekkel alkalmazva szinergikusan fejti ki hatását. Negatív vagy pozitív galvanikus árammal kezelve a bőr, egy kozmetikus, különböző jótékony hatású kezelést tud biztosítani egy szépségszalonban. Most a Galvanic Spa 2-vel ugyanezt a hatást saját otthonában kényelmesen is elérheti. Több választási és ellenőrzési lehetőségével, mint egy átlagos otthoni galvanikus készülék, a Nu Skin Galvanic Spa System 2 különböző bőrkezelések minden előnyét egyben kínálja. Szabadalmazott programozhatósága lehetővé teszi a polaritás és a kezelési idő tetszőleges beállítását, így a készüléket különböző termékekkel alkalmazva többféle jótékony hatás érhető el. A Nu Skin szabadalmazásra került felfedezése a Galvanic Spa 2 gondos kutatások eredményeképpen jött létre. A mindössze 5 percig tartó kezelés elősegíti a kulcsfontosságú összetevők szállítását a kezelést követően akár 24 óráig. Még a kezelés után alkalmazott öregedésgátló készítmények aktív összetevőinek a hatását is fokozza. A Galvanic Spa System 2 az egyetlen otthon alkalmazható rendszer, ami 3 cserélhető kezelőfejjel működve kínál látványos előnyöket az egészséges és szép arc, fejbőr és test eléréséhez. Amikor fáradtak és kimerültek vagyunk, az látszik is rajtunk. Revitalizálja arcbőrét a Galvanic Spa arckezelő fejjel és az előkezelő, illetve kezelőgélekkel. Az előkezelő arcgél eltávolítja a szennyeződéseket és az arcbőr fakóságát okozó anyagokat, hogy pórusai ismét lélegezhessenek. Az arckezelőgél jótékony tápanyagokat szállít, hogy nyugtassa és megújítsa a bőrt. Mindössze néhány perc, és bőre sugárzóvá válik. A maximális hatékonyság érdekében a Galvanic Spa 2 arckezelést alkalmazza legalább egyszer egy héten. Az egészségesebb és dúsabbnak tűnő hajhoz használja a Galvanic Spa 2 fejbőrkezelő fejet a Nutriol Fitness hajkezelőgéllel. A készítmény trikálgoxil, a barna alga egyik fajtáját tartalmazza, ami visszaállítja a fejbőr ásvány anyagait, továbbá egy olyan revitalizáló és erősítő formula, ami segít visszaállítani a haj egészségét és ragyogását. A maximális hatékonyság érdekében először mosson hajat a Nutriol samponnal, majd törölje szárazra a haját. Ezt követően vigye fel a Nutriol Fitness hajkezelőt a fejbőrére, és masszírozza be a Galvanic Spa 2 fejbőrkezelő fej alkalmazásával. A Nutriol Fitness hajkezelés egy olyan kezelés, amelyet nem kell lemosni a Galvanic Spa 2 készülékkel végzett masszírozás után. Használata után egyszerűen csak formázza a haját, és készen is áll az indulásra. Formásabb lábakat szeretne? Használja a Galvanic Spa 2 testkezelő fejet az alakformáló géllel. Az ergonomikus tervezésű testkezelő fej 3 domborulata maximalizálja a bőrrel való érintkezést és hatékonyabb masszírozást biztosít. Az alakformáló gél olyan exkluzív formula, amely theobromin és aranykamillát tartalmaz,
a bőrfeszesség fokozásához és az egyenetlen bőrfelület kiegyenlítéséhez. A keringés fokozásával elősegíti a toxikus anyagok eltávolítását, egy olyan korszerű formula, amely a simább és rugalmasabb bőr eléréséhez segít. Egészen pontosan kutatások igazolják, hogy a Galvanic Spa 2 alakformáló géllel alkalmazott napi kézkezelés egy reggel és egy este után hatékonyabb eredményt tapasztalhat. A Nuskin Galvanic Spa System 2-vel saját otthona kényelmében élvezheti a költséges szépségszalonok kezelését. Vigyen hát egy kis kényeztetést otthonába, hogy arcbőre ragyogó, haja egészségesebb és egész megjelenése magával ragadóbb legyen, olyan jól fog kinézni, hogy az embereket gondolkodóba ejti, hogy önnek hogyan jut erre ideje.